Hello, én Tánya Devolt vagyok, és ma valami olyat fogok mutatni, amit még soha nem láttál. Tudom, hogy sohasem láttál még ilyet, mert semmi hasonló nincs kereskedelmi forgalomban. Ez a forradalmian új termék egy radikális karcsúsító megoldás. Most valószínűleg azt mondod magadban, már láttam ilyet. De ez új dolog, ez egy kettős hatású alakformáló harisnya. Először is, ez egy olyan alakformáló ruhanemű, amely azonnal karcsúsabbá tesz. Másodszor, ez egy olyan alakformáló kezelést nyújt, amely segít nap mint nap újabb centiktől megszabadulni. Ez a Massage & Slim. Speciális szövésű szövetének köszönhetően ez a harisnya segíteni fog neked újra formálni az alakodat, és azonnal centikkel csökkenteni a méreteidet. Ha pedig alaposabban megvizsgálod a szövet belső oldalát is, speciális kerámia mikrogyöngyöket fogsz ott látni, amelyek nem csak a bőröd hőmérsékletét növelik meg kissé, hanem folyamatosan masszírozzák is a testedet, ezzel fokozva a vérkeringést. A jobb vérkeringés pedig segít megszüntetni a narancsbőrt. Hát nem erről álmodtunk mindannyian, hölgyeim! Tánya úgy döntött, hogy egy hőfényképező segítségével fogja bizonyítani a harisnya hatékonyságát. A speciális képernyő segítségével ezen láthatóvá válik a turmalin harisnya fűtő hatása. A hőfényképen a melegebb hőmérsékleteket a piros szín jelképezi, míg a hidegebb hőmérsékleteket a kék szín jelzi. A hőfényképező rendkívül precíz készülék, amely számos területen alkalmazható. Nézzük meg élőadásban Tányát, aki az egyik termékfelhasználónkkal végez tesztet. A harisnya egyik szárát eltávolítottuk a hölgy combjáról. A jobb lábát fedi a harisnya, míg a bal lábát nem. Ahogy látható, a hőképen egyértelműen látszik, hogy a fedetlen comb hideg, amit a kék szín jelez a képernyőn. Ezzel szemben a fedett comb pirosan látható a képen. Csupán attól, hogy viseli a harisnyát, a bőrhőmérséklete több 10 Celsius fokkal emelkedett. A test számára teljesen érzékelhetetlen, de mégis komoly hatást fejt ki a gömbölyi idomok és a narancsbőr elleni harcban. Felvettem a harisnyát az első nap, és rögtön látható hatása volt. Utána naponta viseltem, és napról napra kezdtem látni a különbséget. Szinte minden nap. Hihetetlen volt. Próbáltam már más módszereket, de drágák voltak. Elmentem a gőzfürdőbe, szinte félholtan végeztem. Vettem drága krémeket. Ezeket újra meg kell venni. De ezt a harisnyát csak egyszer veszed meg, és olyan gyakran és olyan sokáig viseled, ahogy csak akarod. Miután felvettem, azonnal kisebb lett a méretem. 42-es helyett 38-as, ami hihetetlen, hiszen évek óta nem volt ilyen méretem. Amikor felveszem a harisnyát, majd ráveszem a kedvenc ruhámat, tudom, hogy centikkel kisebb lett a méretem. Azonnal látható a különbség. A fényképeken jobban nézek ki, a barátaim is mondják, hogy karcsúbbnak tűnök. Nincs diéta, nem kell torna, nem kellenek gyakorlatok, mégis lefogysz, ha ezt viseled. Minden centiméter számít. Ezzel a harisnyával nagyon magabiztosnak érzem magam. Testes simuló formát és mini ruhát merek viselni, mert tudom, hogy lapos a hasam. Egyszerűen imádom. Mi nők mindannyian tudjuk, hogy nem könnyű lefogyni. Mind próbálunk ügyelni arra, hogy mit eszünk, és mind bűnösnek érezzük magunkat, ha csalunk a diéta közben. Próbálunk rendszeresen eljárni az edzőterembe, és még otthon is próbálunk tornázni. Ezennel bejelentem, hogy mindennek vége. Itt van a Massage & Slim harisnya, amit csupán fel kell venni, és már is eredményeket fogsz elérni egyetlen cseppnyi izzadság nélkül. Hihetetlen változásokat fog okozni a fogyókúrás szokásaidban. És nem csak ezt. Már abban a másodpercben érezni fogod a különbséget, amint felveszed, és 2-3 számmal kisebb lett a méreted. Az eredmények egyre fokozódó mértékben fognak növekedni, ahogy eltűnnek rólad a fölös centik, és ahogy csökken a narancsbőr. Ezzel az alakformáló harisnyával semmit sem veszíthetsz, és amint felpróbálod, azon fogsz bánkodni, hogy miért nem fogtál neki hamarabb. Személyi edzőként engem nagyon lenyűgöz a Massage & Slim. Ez teljesen egyedülálló a maga kategóriájában. Amikor egész nap ügyfelekkel edzünk, többnyire azt kérdezik tőlem, mit tehetnék, hogy megszabaduljak a csípőm, derekam, fenekem és combom körül felgyűlt kilókkal. És mindig ugyanazt a gyökeres megoldást javaslom mindegyikük problémáira. Csak ennyit kell tenned. Reggel, amikor felkelsz, vedd fel a Massage & Slim harisnyát, ami onnan kezdve teljesen átformálja az alakodat, és neked semmivel sem kell törődnöd. Ráadásul a narancsbőr megoldásában is segít. Minden nő számára, aki tökéletesebbé szeretné tenni a testét valamilyen termékkel, a Massage & Slim harisnyát ajánlom. Ez a tökéletes harisnya, amely ténylegesen segít formálni és karcsúsítani a tested alakját. Tehát azt mondom, vágj bele, nem fogsz csalódni. Fedezd fel a Massage & Slim harisnyát. Ez az alakformáló harisnya nem csak karcsúsít és csinosít, centikkel csökkentve a méretedet attól a pillanattól kezdve, hogy felveszed, hanem újszerű zsírégető ruhadarab is, amely különleges kialakítású mikrogyöngyöknek köszönhetően kombinálja a melegítést és a masszást is. Olyan radikális megoldás, amely simább, feszesebb bőrt eredményez és feltűnően karcsúbbá teszi az alakodat. Látod? Ezek az alakok azonnal formásabbá és csinosabbá váltak. Az eredmények feltűnőek és azonnaliak. Annyira kényelmes, hogy el is fogsz feledkezni arról, hogy rajtad van. Csak annyit kell tenned, hogy felveszed, majd hagyod, hogy elvégezze helyetted
a munkát. Az alakformáló hatása mellett azt is tapasztalni fogod, hogy segít megszabadulni a bőrödön lévő hurkáktól, és azonnal szemlátomás csinosabb leszel. A Massage & Slim harisnyával semmit sem veszíthetsz, és amint kipróbálod, azon fogsz tűnődni, hogyan lehettél meg eddig nélküle. A Massage & Slim rendkívül kényelmes és teljesen láthatatlan a ruháid alatt. Legyen szó akár a csípődről, derekadról, combodról vagy fenekedről, a Massage & Slim segít centiktől megszabadulni attól a perctől kezdve, hogy felveszed. Ám az eredmények még itt sem érnek véget. Mielőtt forgalomba hoztuk volna a terméket, elvégeztük a Massage & Slim hatékonysági vizsgálatát, és ezt találtuk. A vizsgálatban résztvevő nők 100%-a észrevette a különbséget, amikor ezt az alakformáló harisnyát viselte, el volt ámulva az eredményektől. És tudom, hogy te is ámuldozni fogsz. Egy független laboratórium által végzett tudományos vizsgálat bizonyította ennek az alakformáló harisnyának a tagadhatatlan karcsúsító hatását. Nyilván nem is ajánlanánk, ha nem lennénk 100%-ig biztosak a sikerben, és abban, hogy ez az alakformáló harisnya hatásos. Elvittük a terméket egy laboratóriumba, hogy 30 napos vizsgálattal ellenőrizzük hatásait. A tanulmány arra a következtetésre jutott, hogy a harisnya hatékonyan csökkenti a csípő és combőségét akár 3 cm-rel is. Ugyanezek a vizsgálatok megerősítették, hogy a mikrokeringés akár 67%-kal javul. Emellett a narancsbőr láthatósága akár 73%-kal csökken. Reggel felveszem, aztán el is felejtem, hogy rajtam van, annyira kényelmes. Puha, légáteresztő, nem izzadok alatta, és ha belegondolsz, közben még csinosabbá is tesz. Hihetetlen. Mielőtt elkezdtem a Massage & Slim viselését, folyton a hurkás, kövér combom miatt aggódtam. Zavart a narancsbőr. Miután pár napig viseltem, rögtön meglátszottak az eredmények. Pár hét múlva észrevettem, hogy még a narancsbőröm is csökkenni kezdett. Ez egyszerűen hihetetlen. Gond nélkül elmehetek uszodába. Ez a harisnya felér egy masszázsal a gyógyfürdőben, és a turmalingyöngyök gondoskodnak arról, hogy örökké tartson a masszázs. Ha felveszem ezt a harisnyát, azonnal látszik a hatása. Pár hónapja született a kisbabám. Mint minden nőnek, nekem is nehézséget okoz leadni a felszedett kilókat. Ezért szeretem viselni. Nagyon kényelmesen érzem magam benne. Miután felvettem, azonnal 2 számmal kisebb lett a méretem. 42-es helyett 38-as, ami hihetetlen, hiszen évek óta nem ez volt a méretem. Mire vársz még? Ezt ki kell próbálnod. A Massage & Slim egyszerre 2 dolgot tesz. Először azonnal formálja a tested alakját. Azonnal kiigazítja a derékvonalat, a csípőt, a combot és a feneket. Másodszor karcsúbbá teszi a testet. Köszönhető ez a karcsúsító szövetnek, amely egy fejlett technológia, és természetesen a turmalingyöngyöknek is. Mindezeknek és a turmalingyöngyöknek köszönhetően egész nap masszíroz reggeltől estig, és ezek a gyöngyök ténylegesen fokozzák a keringést és segítenek megszabadulni a toxinoktól. De ez még nem minden. Segít megszabadulni a narancsbőrtől is, ami természetesen nagyon fontos a nőknek, mivel mi nem szeretjük a narancsbőrt. Tehát segít puhábbá tenni a bőrünket, és sokkal szebb és formásabb lesz tőle a testünk. Kényelmes és teljesen láthatatlan a ruhád alatt. Akár a derekadról, csípődről, combodról vagy fenekedről van szó, a Massage & Slim segít centiket karcsúsítani már attól kezdve, hogy felvetted. Ám az eredmények sora ezzel még nem ér véget. Viseld naponta a Massage & Slim harisnyát, hogy megtapasztald a karcsúsító hatását, és segítsen nap mint nap megszabadulni a fölös centiktől. Az eredmények szemmel láthatóak. Semmi sem hasonlítható egy masszázs hatásához, amely segít leküzdeni a hájas hurkákat. A kerámia mikrogyöngyöknek köszönhetően a Massage & Slim ötvözi a masszázs és a hő előnyeit, amivel segít leküzdeni a toxinokat és segít megszabadulni a csúnya hurkáktól és bevágódásoktól. Tessék, így működik. Csupán azzal, hogy viseled a Massage & Slim harisnyát, a különleges tervezésű szövet hőhatást fejt ki azáltal, hogy a test saját hőjét visszasugározza a bőr felületére, és ezzel segít leküzdeni a narancsbőrt. A Massage & Slim 2 csinosító hatást fejt ki. 1. Azonnali alakformáló hatás a csinosabb alak érdekében, és 2. Csinosító kezelés, amely valóban lehetővé teszi, hogy centiktől szabadulj meg. Hogyan? Ez a beleszőtt kerámia turmalin mikrogyöngyöknek köszönhető. Ezek masszírozó és hőhatása lehetővé teszi a bőrfelület fokozott keringését. Semmi ehhez hasonló nincs kereskedelmi forgalomban. Ennek az újszerű alakformálónak köszönhetően fel fogod fedezni a tökéletesen karcsú alak és a valóban nőies bájörömeit. A Massage & Slim rendkívül kényelmes és teljesen láthatatlan a ruházat alatt. Egész nap viselheted a tevékenységeitől függetlenül, és így minden nap karcsúsodhatsz anélkül, hogy bármi mást kéne tenned azon túl, hogy felveszed. Legyen szó akár a derék, ülep, csípő vagy comb méreteiről, a Massage & Slim azonnal segít centiket csökkenteni csupán azzal, hogy belebújsz. A Massage & Slim egy radikális megoldás, amely az esetek 100%-ánál
harisnyánál bevált. A hatásai azonban ennél sokkal sokrétűbbek. Viseld minden nap, és élvezd a karcsúsító hatásának előnyeit, ami tényleg lehetővé teszi, hogy naponta újabb centiktől szabadulj meg. Az eredmény hurkáktól mentes bőr és azonnal észlelhető karcsúsodás. Még további bizonyítékokat is akarsz, hogy meggyőzzünk? A Massage & Slim viselésével azonnal meg fogsz szabadulni a nem kívánt centiktől, és élvezheted a bevált alakformáló hatásait. Mi több kell még ahhoz, hogy egy aktív, modern nő, aki törődik a vonalaival, meghozhassa a helyes döntést? Láttad már a hihetetlen árat, amennyiért te is megkaphatod? Ez csupán töredéke egy szépségszalon egyszeri kezelési költségének. Csak vedd fel ezt az alakformáló harisnyát, és hagyd, hogy elvégezze a munka nehezét helyetted. Fedezd fel azokat a csodákat, amelyeket a hő és masszázs kombinációja biztosít egy bizonyítottan hatásos ruhadarabban, amelyekkel csökkenti a narancsbőrt és fokozza a vérkeringést. A Massage & Slim könnyű és elérhető alakformálást biztosít. Korábban úgy ismertek, mint akinek nagyon vastag a combja. A lábaim összedörzsölődtek nyáron, és ez nagyon kényelmetlen. Most abszolút remek érzés a Massage & Slim viselése. Felvehetek szűk farmert, és csodásan érzem magam. Ebben a harisnyában az a legjobb, hogy amikor felveszem, tényleg azonnali a hatás. Mindenki ilyen azonnali eredményt akar. Nem kell edzőterembe járni, nem kell tornáznom, nem kell izzadnom és csúnyán kinéznem. Csak felveszem, ráveszem a kedvenc ruhámat, és már mehetünk is. A zsírom eltűnt. 6 centimétert fogytam a derekamról, és 5 centimétert a csípőmről. Elképesztő. Ez nagyot dobott az önbizalmamon. Remekül nézek ki a ruháimban. Az emberek észre sem veszik, én pedig remekül érzem magam. Van egy fekete szaténruhám, ami elég szűk, és látszanak rajta a fehér neműk bevágásai, és jó pár hurka is. De ha felveszem ezt a harisnyát, az hihetetlen. Minden teljesen elsimít, és a ruha is fantasztikusan néz ki rajtam. Csodálatos. Már említettem remek dolgokat a szövetről, de mindezek mellett még nagyszerűen szellőzik is. Így mindegy, hogy milyen meleg van, szuper kényelmesen érzem magam benne. Ez a szövet bámulatos. Csökkenti a narancsbőrt, a hurkákat, formálja az alakodat, és ugyanakkor még karcsúbbá is tesz. Egyszerűen imádom. Tanya úgy döntött, hogy egy hőfényképező segítségével fogja bizonyítani a harisnya hatékonyságát. A speciális képernyő segítségével ezen láthatóvá válik a turmalin harisnya fűtőhatása. A hőfényképen a melegebb hőmérsékleteket a piros szín jelképezi, míg a hidegebb hőmérsékleteket a kék szín jelzi. A hőfényképező rendkívül precíz készülék, amely számos területen alkalmazható. Nézzük meg élőadásban Tanyát, aki az egyik termékfelhasználónkkal végez tesztet. A harisnya egyik szárát eltávolítottuk a hölgy combjáról. A jobb lábát fedi a harisnya, míg a bal lábát nem. Ahogy látható, a hőképen egyértelműen látszik, hogy a fedetlen comb hideg, amit a kék szín jelez a képernyőn. Ezzel szemben a fedett comb pirosan látható a képen. Csupán attól, hogy viseli a harisnyát, a bőr hőmérséklete több 10 Celsius fokkal emelkedett. A test számára teljesen érzékelhetetlen, de mégis komoly hatást fejt ki a gömbölyídomok és a narancsbőr elleni harcban. A Massage & Slim a megoldás a modern nőnek, aki mindent meg akar tenni, hogy szebb alakja legyen. Azonnal megtapasztalod a hatását, ha felveszed a Massage & Slim harisnyát, és onnantól a masszírozó hatása csökkenti a fölös centiket, te pedig megtapasztalhatod a lágyabb, simább bőrt. Ezt az alakformáló harisnyát nem csak arra tervezték, hogy jól érezd magad, hanem arra is, hogy jól nézzen ki. Úgy kell viselni, mint bármelyik más ruhát. A Massage & Slim viselhető futás közben, az edzőteremben, és akár még otthon is. Ez az alakformáló harisnya a testformálás legújabb felfedezése. Nélkülözhetetlen mindazok számára, akik karcsúbbak akarnak lenni. Fedezd fel a mesés, forradalmi Massage & Slim harisnyát. A harisnyába beleszőtt mikrogyöngyöknek köszönhetően folyamatos minimasszázsban részesülsz, amely stimulálja és fokozza a mikrokeringést. És ez nem minden. A Massage & Slim diszkréten fejti ki hatását, úgy tüntetve el a csúnya zsírt, mint egy varázslat. A Massage & Slim ultra kényelmes és bármilyen ruha alatt viselhető. Speciális tervezésű szövete annyira puha és finom, hogy teljesen láthatatlan marad a legszűkebb ruha alatt is. A Massage & Slim harisnyát a legmodernebb technológiával készítjük. Elég felvenni ahhoz, hogy megszabadulj a narancsbőrtől, és a hosszú távú karcsúsító hatása következtében centiktől szabadulj meg. A Massage & Slim viselés segít a bőrödet lágyabbá, simábbá tenni nem csak a hasadon, hanem a deréktájon, csípődön és a combodon is. Egy szempillantás alatt eltünteti a rosszul kinéző hurkákat. A képek önmagukért beszélnek. Csak annyit kell tenned, hogy felveszed a Massage & Slim harisnyát, és hagyod, hogy elvégezzen helyetted minden munkát. A Massage & Slim a tökéletes választás minden alkalomra, minden ruha alatt, és rövidesen olyan kiegészítője lesz a ruhatáradnak, amely nélkül meg sem tudsz lenni. Ne várj tovább, és rendeld meg a Massage & Slim harisnyádat most!